Na hát szép estét kívánok mindenkinek! Sziasztok! Egy lehelletnyi technikai problémánk akadt, amit nem tudjuk, hogy mi, de hát gyönyörű az online világ, és ez nyilvánvalóan létre tudta hozni ezt a problémát, de úgy látom, hogy meg is érkeztünk. Úgyhogy szép estét kívánok mindenkinek! Közben csak gyorsan lecsekkolom, hogy mindenhol megy minden, mert ez nagyon fontos, hogy lássam. Akkor tudunk rendesen indulni. Ez egy ilyen előcsekkolás van, és ahogy ez megvan, akkor elkezdjük a mai estét. Igen, úgy látom, hogy itt is elindult, és hát itt is elindult. Jó! Na, még egyszer szép estét kívánok mindenkinek, én most visszaveszem ezt, hogy mindenkit lássatok. A mai nap egy nagyon-nagyon izgalmas élőnek ígérkezik, azt gondolom, mert hogy ugye a mentorok beszélnek, elindítottuk ezt a sorozatot azokkal a mentorokkal, azokkal a vezetőkkel, akik már több éve foglalkoznak a Sammani üzlettel, illetve a Sammaninak mindenféle variánsával. Most a variánsra arról beszélek gyakorlatilag, hogy itt vannak évek óta, és tényleg azon dolgozunk, hogy segítsünk az embereken, segítsünk az embereknek, és ennek a segítségnek a révén, vagy az útján megvédjük a környezetet. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, és egy irtózatosan komoly misszió. Azok az emberek, akik ma itt vannak, és én most gyorsan át fogok szaladni, és bemutatok mindenkit, nincsen mindenki ma itt természetesen, amúgy ez a platform, ez a stream platform alapjában 12 ember bír el egyszerre, ennyi a kapacitása, és ma volt egy kis technikai dolog, egyik bejött, másik kiment, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy ma így 9-en leszünk, és köszönöm, hogy itt vagytok, úgyhogy itt van velem a Borli Csaba, szia Csabi, Forró Kati, szia Kati, Sándor Károly, szia Karesz, Pinténi Raukéva, szia Évi, Majoros Laci, Szammen, szia Laci, Petróci Mike, Titi, Oswald Gabriella, a nagyvezető, illetve Fodor István, Samboy, és sziasztok, és nagyon-nagyon köszönöm, hogy ma is elfogadtátok a meghívásomat, mert ezzel a mai nappal megint egy nagyon izgalmas területre léptünk, ami azt gondolom, hogyha mélyen belenézünk ebbe az egészbe, akkor nagyjából mindenki emiatt maradt itt a Sammaninál, de majd ezt el fogjátok mondani természetesen. A mai témánk különben az, hogy beszélgessünk az igazi passzív jövedelemről. Ez nem véletlenül ez a téma jött különben, és mindjárt kivilágítom magamat is jobban. Hú, de jó, most már saját magamat is látom, remélem ti is engem. És arról fogunk ma beszélni, hogy mit jelent az igazi passzív jövedelem, és ezt nem véletlenül hoztuk fel ezt, vagy hoztuk fel ezt a témát, mert azt gondolom, hogy nagyon meghatározó a piacon az, amit ez a dolog, ez az igazi passzív jövedelem tud nyújtani nekünk, abban az esetben, hogyha a Sammaninak valamelyik programját elindítod. És ez a program gyakorlatilag átszövi az egész rendszert, és tudom, tisztában vagyok azzal, és jó magam is ez az ember vagyok, aki emiatt döntött a Sammani mellett végleg. Hozzá kell tennem, hogy nyilván nagyon-nagyon fontos a környezetvédelem, és nagyon-nagyon örülünk, hogy a cég önmaga a környezetvédelemmel foglalkozik, hiszen ez nagyon-nagyon fontos, és most egyre fontosabb. Nemrég megosztottam különben egy posztot, amit a Sammaninak a Facebook oldalán tettek ki, ahol a Rendes Zoltán, a Rendi, aki a Sammaninak a PR és marketing igazgató, nemzetközi igazgatója, arról beszélt, hogy nincsen lehetőségünk hibát elkövetni. És hogy nagyon-nagyon fontos az, hogy azt gondoljuk, hogy a pénz mozgatja a világot, egy részben igen, de más részben pedig a környezetünk, és az, hogy ténylegesen van-e valahol élnünk. Ez egy nagyon fontos dolog, és bárki bármit mond, akinek gyereke, unokája van, és tudom, hogy van itt olyan hölgy, akinek frissen született nemrég az unokája, és nagyon örülünk, és nagyon boldogok vagyunk. Nagyon-nagyon boldogok vagyunk, és megmondom, hogy miért. Én nekem van egy sztereotípiám ezzel az egész világ dologgal, és majd át fogom adni mindjárt a szót nektek, meg ne sértődjetek, hogy egy picikét most beszélek itt az elején, de van egy sztereotípiám, hogy az az ember ma ebben a világban, aki bemer vállalni egy gyereket, az egy csodálatos dolog. Az egy csodálatos dolog. Ugyan nekem van 3 gyerekem, de 3 szinte felnőtt már, de tényleg az, hogy
hogy fiatalok megmerik azt tenni ma, hogy gyereket vállalnak ebbe a világba. Ez egy nagyon jó dolog, és nagyon csodálatos dolog, és ezért is nekünk kötelező a Sammanival foglalkozni, és a Sammanit terjeszteni a világpiacon mindenhol, nem csak Magyarországon, hanem nemzetközi vonalban. Mikey például, aki nemzetközi vonalban nagyon-nagyon erős, természetesen a többieknek is érdekük, és természetesen a többiek is gondolkodnak a nemzetközi piacon, de Mike már például elindult a nemzetközi piacon, és ez egy nagyon nagy öröm, és fogunk olyan webinárt tartani, vagy ilyen podcastot tartani, ahol csak angolul fogunk beszélni, és csak azok nyilván, akik a nemzetközi piacon vannak, Latin Amerika, Ázsiában is van tagunk, illetve az ázsiai igazgató, az Andrus, ővele is fogunk majd. De a mai téma, és ez egy nagyon fontos téma, azt gondolom, hogy az üzleti részét nézzük, az az igazi passzív jövedelem. És én megmondom őszintén, hogy én amikor ezt az egész üzletet átnéztem, és ezt az egész üzletet mondjuk úgy csúnyán magamévá tettem, ez mindenki értelmesen értelmezze ezt, akkor nagyon-nagyon fontos volt az, hogy amikor én felismertem az igazi passzív jövedelmet ebben a programban, és erről fogunk beszélni, hogy ez mi, akkor gyakorlatilag volt egy ilyen atya úristen, egy ilyen érzésem, hogy hol volt, hogy a bánatba lehet, hogy egy ilyet tudott építeni 2 darab magyar ember. És nem azért, mert magyar, egyáltalán, hogy tudtak egy ilyet építeni. És én azt szeretném majd kérni tőletek, hogy először is egy lehelletnyi picikét, tudom, hogy már múltkor bemutatkoztatok, de mindig más nézi az élőt, most 79 ember nézi, ha jól látom, és most arra fogok megkérni mindenkit, aki nézi, hogy a megosztás gombra nyomjon rá és ossza meg, hogy ez a nagyon-nagyon izgalmas téma, ez eljusson minél több emberhez. Ugyanis higgyétek el, hogy azokat az embereket, akiket ma láttok itt, én azt gondolom, hogy a 99, lehet, hogy a 100%-a ez az igazi passzív jövedelem fogta meg. Azt akarom megkérdezni, hogy melyikőtök akar beszélni arról, vagy mondjam el én, hogy mi az igazi passzív jövedelem, és utána majd ti hozzászóltok, vagy valaki elmondaná helyettem, valaki, aki szeretne, hogy pontosan tegyük be ezt, hogy mi az igazi passzív jövedelem, és akkor utána beszélünk arról, hogy ez, én a Gabit fogom megkérni, jó? Megmondom, hogy miért, mert a Gabi a legöregebb Samman is közöttünk, nem évben ő öreg, hanem legrégebb óta van itt, ő előttem jött néhány nappal, és én arra kérlek, Gabi, hogy arról beszélj nekünk, hogy neked, tehát, hogy mi a Sammaninál az igazi passzív jövedelem, aztán nyilván mindenki hozzá fog majd szólni, hogy ő mit érez ezzel kapcsolatban, és hogy mi volt az ebben az igazi passzív jövedelemben, ami őt mondjuk megfogta, vagy mi fogta meg, jó? Úgyhogy átadom Gabinak a szót, én ki foglak téged nagyítani, hogy mindenki lásson, és arra kérlek, hogy mint önként vállalkozó erre a feladatra, kiosztottam ezt a dolgot neked, kérlek szépen, hogy beszélj arról, hogy neked mit jelent az igazi passzív jövedelem, akár a Sammaniba, tehát Sammanira levetítve, jó? Úgyhogy akkor Gabikám, tiéd a szó, és már is te vagy a képernyőn. Sziasztok! Köszönöm szépen a szót, Gyuszi. Hát, hogy az igazi, valós passzív jövedelem mit is jelent? Nem más, mint azt a bevételi forrást, ami tőlem függetlenül, az én tevőlegességem nélkül nekem pénzt termel. Nagyon sok területen megfordultam már, ugye a hagyományos vállalkozás, alkalmazotti lét, sőt network marketing cégekben is, és sehol nem találtam meg a valós passzív jövedelmet. Azonban, amikor én meghallottam ezt az üzleti ajánlatot, mert ez tényleg egy ajánlat volt annak idején, most már 8,5 éve lassan, megértettem azt, hogy nekem úgy lehet bevételem, hogy a legjobb kollégám, a nap, és a cégünk által letelepített naperőműveknek az összessége képes előállítani egy olyan terméket, amire mindenkinek szüksége van a világon. Mindenki egyformán használja, és nem kell senkit meggyőznöm arról, hogy ezt használja. Hiszen az otthonaink, a munkahelyeink minden villamos energiával működik. És a mi cégünk egy olyan valós passzív bevételi forrást nyújt át nekünk és a partnereinknek, ami, hogyha valaki semmi más nem szeretne, csak a pénzét dolgoztatni, azt is megteheti, és akkor is valódi passzív bevétele származik. Hogyha valaki
nek nem elég az, vagy nincs annyi saját tőkéje, hogy dolgoztassa, akkor viszont opciókat ajánl a cégünk, ugye tehát a közösség fejlesztését és a közösségből is valós passzív bevételünk származik, hiszen minden egyes partnernek termel a saját naperőmű része a nap segítségével. És ezen felül ugye az összes többi projekt, amit most már hadrendbe állított a cégünk, bármilyen opciót is választunk, nekünk abból valóban passzív bevételünk van, akkor is, hogyha nem teszünk arrébb egy fűszálat sem. Ez nem jelenti azt, hogy ne tegyen bárki bármit. De tegyen. Annál többet tud teremteni, és ami jó, hogy nem csak önmagának, hanem azoknak az embereknek is, akiket megszólít. És ezért volt az, hogy engem az első pillanatban megfogott ez az üzlet, ez az ajánlat, hiszen nem csak rólam szól, nem csak a családomról szól, nem csak a barátaimról szól, hanem aki hajlandó befogadni azt az információt, amit mi mindannyian, akik itt vagyunk, és akik ugye ott vannak a képernyő túloldalán, és most néznek bennünket aktív üzleti partnerek, nagyon-nagyon sok emberrel tudunk együttműködni, és létre tudjuk hozni, ugye, amiről beszélt a Gyuszi, azt a projektet, ami a cégünk célkitűzésként tett oda, hogy a világ legnagyobb környezetvédelmi programját hozzuk létre, úgy, hogy minden egyes partnerünknek emberhez méltó jövedelmet állítunk elő. Persze ez nem így van. És nem arról van szó, hogy ma berakod a pénzedet, és holnap csiliárdos leszel. Hogyha csak a pénzedet dolgoztatod, akkor egy termelési értéket kapsz, ami matek, ami számok alapján kiszámítható, megtervezhető. De hogyha többet szeretnél, vagy nincs annyi tőkét, hogy a pénzedet dolgoztass csak, akkor arra is vannak opciók, és bizony valós passzív jövedelmet tud előállítani, hiszen az egész közösség termelése után is neked valós passzív bevételed van. Bármilyen megmozdulás van általad, vagy a közösségedbe, vagy növekszik a termelőeszköz rész, annál több bevétel fog beáramolni. A te zsebedbe is, a partnereidébe is, és win-win helyzet jön létre. Ez nagyon fontos, és azt gondolom, hogy minden egyes üzleti partnerünk, minden egyes mentortársam azon dolgozik, hogy minél többeknek tudja ezt a valós passzív bevételt odaadni. Mert higgyétek el, hogy nem hitelekre, meg segélyekre, meg mi egyébre van szükségünk, hanem termelésre. És ezt a termelést termelőeszköz végzi el helyettünk. Ez állítja elő a valós passzív jövedelmet. Azt hiszem, hogy így első körben odaadtam egy csomó infót. Igen, köszi Gabi. Ugye nagyon fontos azt tudni, hogy, és nyilván mindjárt tovább fogunk lépni, és Majoros Laci, te készülj, légy szíves. Nagyon-nagyon fontos azt tudni, amiről a Gabi beszélt, hogy a Szamani cégnek a terméke egy termelőeszköz, a naperőmű park, amit a Gabi is mondott. És azért akarunk, és azért próbáljuk kiemelni azt, hogy ez egy igazi passzív jövedelem, mert van a piacon, két dolog van megkülönböztetve. Az igazi passzív jövedelem és a passzív típusú jövedelem. Nagyjából az ilyen MLM üzletekben, vagy ilyen biztosításos üzletekben a passzív típusú jövedelem van beimplementálva. Ugye addig, amíg a csapatod dolgozik, addig neked van belőle jövedelmed. Onnantól kezdve, hogy a csapat nem fog dolgozni tovább, onnantól kezdve neked ez megszűnik. És ebben hatalmas, amit a Gabi is mondott, ebben hatalmas dolgot csinált a cég, hiszen egy termelőeszközt rakott oda, amit ugye a Gabi is elmondott, hogy ő nélküle is dolgozik. Ezek a termelőeszközök, a naperőmű parkok, ezek nélkülünk is dolgoznak gyakorlatilag, és folyamatosan passzív, igazi passzív jövedelmet tudnak hozni. Mindegy, hogy te beteg vagy, mindegy, hogy te fiatal vagy, öreg vagy épp nem tudsz menni vagy mozogni, de akkor is megkapod. És Laci, kérlek, hogy egy picit, mert tudom, hogy történt veled valami, ami téged ugye behozott ebbe az üzletbe,
illetve arra kérlek, hogy egy picit mesélj arról, minél rövidebb sztoriban, mert ugye mindenkit szeretnék megszólaltatni, hogy valójában téged ez mondjuk, ez az igazi passzív jövedelem, ez hogy fogott meg, és hogy mit gondolsz erről? Sziasztok! Én még 1992-ben találkoztam először egyáltalán olyan céggel, ahol csapatok dolgoztak együtt. Azt a hálózatot én építettem 3 évig, egy egész jó kis csapat fölépült, és bizonyos okok miatt, mikor azt abba hagytam, nem építettem tovább a csapatomat, én akkor tapasztaltam meg először a passzív jövedelmet, mert még 10 évig kaptam jutalékot abból a felépített csapat által forgalmazott, illetve vásárolt termékekből, azoknak a hasznából, amit ugye az én munkám kapcsán jött létre. Viszont ez szép lassan elapadt a 10 év alatt. Miért apadt el? Azért, mert az a fajta passzív jövedelem, amit Gyula az előbb passzív típusúnak hívott, az az emberek munkájához kapcsolódott. Tehát, ha valaki vásárolt, vagy értékesített tovább, én abból kaptam jutalékot, mert létrehoztam kvázi egy üzlethálózatot korábban. Én ugye már nem dolgoztam, de a többiek munkájából részesedtem. Amikor a Sammanival találkoztam, és Gyulával leültünk beszélgetni, én akkor találkoztam az igazi passzív jövedelem kategóriával, ami termelő eszközökön alapul, napelemparkok termeléséből részesedünk, és ha valaki fölépített egy csapatot, akkor kétféle módon tud részesedni a napelemparkok termeléséből. Egyrészt a saját magam által birtokolt, megvásárolt szolárwattok, fél kilowatt, 1 kilowatt, 2 kilowatt, kinek mennyi van, erre havonta kifizetett termelési részesedésben, amit mi úgy hivatalosan, hogy Solar Royalty, Solar jogdíj, ez az egyik. Ugye ez az én tulajdonom, kvázi bérleményemben lévő napelemekből származik, és a másik, ami egy igazi különlegesség, az a közösségi naperőmű díjnak hívott díj, ami gyakorlatilag egy részesedés a csapat által birtokolt szolár kapacitás, naperőmű kapacitás, ami lehet 10, 20, 50, 100 kilowatt, 1 megawatt is lehet akár, ha valakinek nagyon nagy csapata van, ennek a termeléséből is részesedünk. És a különlegessége ennek ugye az, hogyha senki nem csatlakozik ehhez a csapathoz, senki nem vásárol semmit a következő hónapban, mindenki nyaral, mindenki boldog, akkor is a napelemek pénzt termelnek, és akkor is kapunk Solar Royalty-t, és kapunk közösségi naperőmű díjat a termelőeszközökből. És ezért nevezzük mi ezt igazi passzív jövedelemnek, mert emberi közrehatás, emberi munka nélkül is pénzt termel, ha éppen más dolgunk van. Úgyhogy én körülbelül ennyit szeretnék erről elmondani. Köszönjük, Laci, kicsit szerény voltál, úgy érzem, de köszönöm a választ, mert ugye azt elfelejtetted elmondani, hogy azért ez 4 évet betellett, hogy ez így jön. De hál' Istennek itt vagy, és erősíted ezt a csapatot, és rengeteg embernek segítesz. Laci, nagyon köszönjük a munkádat, mert a Laciról azt kell tudni, hogy ő egy szolár szakember is, tehát ő háztartási méretű kiserőművekben is segített nagyon sok embernek, nagyon sok családnak, és amióta ugye a Sammaninál egyszer leültünk, ugye ott azt hiszem, hogy a Pólus Centerbe ültünk talán le, vagy a Dunaplázában ültünk le. Dunaplázában leültünk, mert azt mondta, hogy figyelj, azért mondd már el, és akkor elmondtam. És a helyzet az, hogy a Lacinál az volt, hogy ő nem igazán kapott jó információt. És amikor találkozott a hirdetéssel, amit ugye én föladtam, mert mi így dolgozunk, majd erről is fogunk egyszer egy videót csinálni, akkor azt mondta, hogy figyelj, ő akar velem találkozni. Én általában nem nagyon szoktam találkozni emberekkel, csak azokkal, akik tényleg akarnak velem, és tudtam, ott a Lacinál látszódott, hogy ő egy nagyon komoly ember, és gyakorlatilag annyiba volt sokkal nagyobb előnyben, mint én, attól függetlenül, hogy a 4 év az kimaradt, hogy ő azonnal megértette. Most ez nem azért, mert én baromi jól magyaráztam, hanem azért, mert ő neki sokkal gyorsabban járt az agya, mint az enyém annak idején, mert én 6 hónapig nem értettem meg a közösségi naperőmű díjat, és amikor a közösségi naperőmű díjat megértett az igazi passzív jövedelmet, ami ugye
ugyan második passzív jövedelem, de ez a legerősebb, akkor ő azt mondta, hogy fú, basszus, akkor ez egy komoly dolog, és akkor ebben érdemes elindulni. És hát utána még talán egy picit még cívódtál, nem is cívódtál, még nézegettél, de aztán utána azt mondtad, utána jártál, igen, és ez nagyon jó, és erre kérek mindenkit különben, hogy járjatok utána mindennek, jó? Tehát, hogy ne az legyen, hogy azonnal beleugratok. A Summary-ban amúgy be lehet azonnal, de akkor is járjatok utána. Jobb, hogyha utána jártok, mert a biztos az mindig erősít. Oké, most egy hölgyet fogok megint megkérni, egy olyan hölgyet, aki igazából túlságosan nem dolgozott előtte network marketingben, ugye itt nagyjából mindenki dolgozott MLM-ben, és arra lennék kíváncsi, hogy neki mi a vélemény erről az igazi passzív jövedelemről, hogy ő hogy érezte. Évi, te jössz, kérlek, hogy beszélj arról, hogy te mit érzel ezzel kapcsolatban, illetve amikor te is megértetted, hogy az mit jelentett neked nálad. Le van kapcsolva a mikrofonod, légy szíves, kapcsold be, mert nem hallunk semmit. Semmi gond. Bocsánat. Jó voltál, és lekapcsoltad, amíg nem beszélsz. Igen, és elfelejtettem visszakapcsolni. Semmi gond. Szóval a lényeg az, hogy nekem a passzív jövedelem, ugye, hát szerintem azt jelenti, hogy az nem igényel munkát, tehát effektíven nem kell dolgoznunk érte aktív módon, és így tudunk jövedelemhez jutni. Ez ugye a Summary-nál megadatik, ahogy az előttem szóló, ugye, ahogy a Laci elmondta, a Solar Royalty, és természetesen a többi programnál is ez megadatik. Nyilván ez nem azt jelenti, hogy nem kell érte semmit soha tennünk. Nyilván be kell ruháznunk egy megfelelő összeget annak érdekében, hogy ez a passzív jövedelem a számunkra meglegyen. Hogy mit jelentett nekem, amikor megértettem? Hát én sem a rögtön az elején értettem meg, főleg ugye a közösségi naperőműdíjat, de hát amikor megértettem, hát ez fantasztikus dolog, de nyilván az első körben a Solar Royalty-t megértettem, ami viszont ugye rögtön hónapról hónapra passzív jövedelemként mutatkozik. Ugye ennek gyakorlatilag az a lényeg, hogy nem kell effektíve dolgoznunk, így, hogyha bármi olyan élethelyzetbe kerülünk, akkor is tudunk olyan helyre nyúlni, ahonnét van pénzünk azt az élethelyzetet megoldani, amit viszont nagyon fontosnak tartok. Aztán amit még fontosnak tartok, ugye a nyugdíj, amit már említettem is, hogy azt gondoltam már fiatal koromban is, hogy nem lesz nyugdíjam. Ugye a nyugdíjasok is, tehát a nyugdíj ugye jelen pillanatban Magyarországon azt jelenti, hogy ha valaki ledolgozta megfelelő éveket, akkor gyakorlatilag kap egy összeget, ami persze nyilván erről lehetne vitatkozni, mert nem biztos, hogy megkapja, most már csak ugye adható, de mondjuk azt legjobb esetben az már egy passzív jövedelem elméletileg, illetve megdolgozott érte. De az egy másik kérdés. Itt viszont biztos, hogy egy olyan passzív jövedelmet fogok kapni nem nyugdíjas koromban, hanem sokkal előbb, amiből egy normális emberhez méltó életet tudok élni a jövőben, még akkor is, amikor már nem tudok dolgozni, azon kívül pedig a családomnak is tudok segíteni, aki az unokámat említve, például a jövő generációjának abban, hogy tudjon élni. Úgyhogy ezt azt gondolom, hogy nekem a Summary teljes mértékben megadja, és azoknak az embereknek is, akik bármelyik portfóliójából választanak, és elkezdik a programot. Hát én ennyit szerettem volna. Köszönjük, Évi, köszönjük szépen a hozzászólást. Igen, lépünk tovább, mert hogy az idő sürget, úgyhogy most megint egy fiatal úriember fog jönni, Karesz, Sándor Karesz. Azt kell tudni a Karcsiról, hogy egy nagyon komoly vállalkozó volt. Ma már ugye, majd erősíts meg légy szíves, hogy ma már a vállalkozás, mint olyat, azt már nem, vagy egyáltalán, vagy nagyon piciben. És ugye jöttél a Summary-hoz, ugyanúgy, ha jól emlékszem, akkor egy podcast volt az, ami megismertetett minket,
és beszélgettünk elég sokat veled is, ugye nagyon sok kérdésed volt erről a passzív jövedelemről, hogy ez hogy is van, meg hogy ez tényleg igazi, vagy akkor ez most ugyanaz, mint egy MLM-ben, és hát nyilván ugye ezt eléggé átrágtuk. Úgyhogy most arra kérlek, hogy te is egy picikét beszélj, hogy neked mit jelentett ez. Egy ilyen 2-3 perc, jó? Arra kérek mindenkit, hogy gyorsítsuk föl. Bocsánat, most nem tőled akarom elvenni az időt, csak azért, hogy mindenki tudjon beszélni. Úgyhogy te jössz. Mikey, te leszel az utolsó, úgy készüljél, ez nem véletlen, jó? Majd mondom a végén, hogy miért. Gyere, Karesz! Kapcsold be a mikrofont, hogy halljunk. Én is szép estét kívánok mindenkinek, köszönöm a szót rögtön, ahogy a mikrofon megnyílik, ugye. Tehát természetes, hogy a passzív jövedelem, hogy megértsük, ugye vállalkozói létből értettem én azt, hogy ha nem vagyok ott, akkor is lehet, mert a fiúk tudnak dolgozni. Hát az egész más rendszerre épül, ugye, tehát óriási befektetések kellenek hozzá. Én azt hiszem, hogy itt a folyamatos termelés, ami megvan, és biztosítva van számunkra a parkokon keresztül, vagy akár a digitálisan, vagy a tokenizáció kapcsán, azért teljesen más rendszer, mint amikor egy MLM-et fölépítünk. Én is annak a nagybetűsnek a legelején, ami annyi idős, mint én, részt vettem akkor az építésében. Ahogy a szponzorom kiszállt, ugye akkor össze is dőlt az egész folyamat, vagy működésképtelenné vált, ugye, mert tulajdonképpen annyira kötődött valamihez, valakihez. Itt azért a parkok ezt biztosítják, ezt a függetlenséget szerintem nekünk, és igazából tényleg nem mindennapos tevékenységet kell, hogy tegyél érte. Te osztod be a szabadidődet természetesen, ad egy pénzügyi szabadságot, ad egy függetlenséget, és bocsánat, itt a napokban elém került egy nagyon érdekes kimutatás, nem tudom mennyire tudtok már ezekről, de például 83%-a az embereknek nem mer belevágni, és nem is tervezi, hogy pénzügyi vagy bármilyen jellegű passzív jövedelemre tegyen szert. Nagyon érdekes, hogy azért nagyon pici ezeknek az embereknek úgymond akik el tudják ezt képzelni, el tudják hinni magukról, hogy aktívan tudnak ebben részt venni. De másik nagyon érdekes dolog, 52%-a, engem nagyon megfogott, az embereknek nem is tudja, hogy mi az a passzív jövedelem. Tehát óriási értéke van annak, hogy erről most itt este tudunk beszélgetni, és hogy egyre többen megismerjék ezt. Szeretek én is itt kutakodni, mint ahogy Laci is, a számok, meg a különböző kimutatások azért úgy az emberbe benne vannak. 42% az embereknek több szabadidőt szeretne, de mégsem mer tenni, mivel ott van 83% el sem hiszi azt, hogy ő tud passzív jövedelemre szert tenni, vagy nem is ismeri. Van, aki csak rugalmas időbeosztást tud ebből elképzelni, hogy akkor dolgozom, amikor, de mégsem azt, hogy van egy teljesen egy nyitott dolog mögöttem, egy termelőeszköz, ami biztosítja számomra azt, hogy nem kell aktívan olyan munkát végeznem. És a 31% az embereknek meg azt mondja, hogy ő nyugdíjkiegészítésképpen belevágna, de mégis a másik oldalon azt látjuk, hogy 83% nem tudja elképzelni, hogy ő ebben részt vegyen. Tehát nagyon érdekesek itt az embereknek a hozzáállása, és igazából az a jó, amikor már nem kell őket győzködnünk. Tehát amikor átszakadnak azok a falak, meglátjuk, megértjük azt, hogy tényleg a termelés, ami ott van ezek mögött, a napelemek, parkok mögött, abból óriási jövedelemre lehet szert tenni, meg természetesen, hogy részt vehet egy magánember, ahogy a múltkor is említettem, 200 vagy 150 milliós beruházás nélkül egy energiaszektorból komoly bevételre tehetünk szert. És ugye ez a jövő. Tehát mindenféleképp arra kell gondolnunk, hogy ugye mindenkinek tulajdonképpen, ha nincs kikötve lassan, nincs energiához kapcsolva, akkor nem nagyon tud létezni. Igazából itt a mindennapos ráfordítás, pénzügyi szabadság, és ugye az, hogy függetlenséget is tud adni.
Tehát a mindennapi kötöttségeket tényleg azt lehet mondani, hogy a családodra fordíthatod, akár gyermekeid, unokáid, feleséged, ezt se felejtsük ki, mert így egész jól át lehet ütemezni, és át lehet értékelni dolgokat az életünkben. Talán úgy röviden ezeket mondtam volna most el. Köszönjük szépen. Azt gondolom, hogy nagyon, nagyon értékes volt, és nagyon jó volt ez a százalékos kimutatás, amit itt felvillantottál előttünk. Mindjárt folytatjuk. Csabi, te készülj, Borli Csabi, viszont be kell, hogy játsszam a jogi nyilatkozatot, mert ezt eddig nem tettem meg, és mindenféleképpen, mert nekünk ez kötelező. Úgyhogy ahogy a jogi nyilatkozat megy, Csabi, te fogsz következni, úgyhogy te fogod majd mondani, jó? Úgyhogy egy pillanat türelmet. Az előadás hang és képi anyagának a rögzítéséhez, másolásához, sokszorosításához és másokkal történő megosztásához az előadó nem járul hozzá. Az előadó a saját nevében a saját nézőpontját, véleményét közli a hallgatósággal. A Sun Money ezt az előadást engedélyezte, de az itt előadottak nem minősülnek a Sun Money részéről joghatályos tájékoztatásnak. A Sun Money kommunikációs csatornái a www.sunmoney.com weboldalon és a YouTube-on elérhetők. További információkat kérhetsz a Digital Solar Business partnereitől. A tájékoztató jellegű tartalmak nem minősülnek pénzügyi, jogi vagy bármilyen egyéb tanácsnak, kötelező érvényű ajánlatnak. Csabikám, akkor tiéd a szó. Most lehet, hogy ezt a bannert bejátszom, megnézem, de így el fogja Sajnos a Misinek a fejét egy picit elvesz, hogy leveszem, úgyhogy Csabi, akkor te. Bocsánat, csak próbálkozom. Tudjátok, hogy akartam-e futtatni egy bannert alul, de a Misinek az állát eltakarta, úgyhogy így elvágta a nyakát. Ilyet meg nem szeretnénk semmiféleképpen. Csabi, beszélj egy picit, egy pillanat még egy-két gondolatot hozzáfűznék. Ugye Köszönöm, hogy ennyire jó megosztjátok. Én azt gondolom, hogy nagyon értékes ez a mai videó, és nagyon, nagyon izgalmas. Én arra kérek mindenkit, aki most nézi, 96-an nézzük, egészen pontosan meg tudom mondani, hogy a digitális milliómosok oldal 82-en, a Digital Solaron 5-en, és a Korponai, hát én veszítettem a Korponai Gyula üzleti csoportjába, oda máskor nem streamelünk, ott ketten, de nem félre ne értsetek, tök jó, és azt hiszem, hogy hát nem tudom megmondani, hogy a YouTube-on hányan nézitek, de nézitek jó sokan, 97-en. Arra kérlek benneteket, hogy ez a mai videó az nagyon izgalmas és nagyon-nagyon értékes, abból a szempontból, hogy megtanítsuk, ahogy a Laci is és a Karesz is mondta, hogy megtanítsuk az embereket arra, hogy mi az igazi passzív jövedelem, hogy megértsék, mert hogy sok minden van a piacon, legyünk őszinték, azért van mindenféle ilyen játék, meg olyan játék, meg van, amire azt mondják, hogy piramis játék, hál' Istennek mi nem ez vagyunk, és hát azért ez egy 10 éves cégről beszélünk, ahol mögöttünk nagyon komoly háttér van, hál' Istennek, de hogy nagyon kell vigyázni azzal, hogy mit fogadunk be. Ahogy a Karesz mondta, hogy már az is egy jó dolog lenne, hogyha befogadnánk, hogy vannak ilyen dolgok, és vannak ilyen lehetőségek, és tényleg a Sun Money össze tudta ezt hozni. Csabi, nagyon kíváncsi vagyok a te véleményedre különben, mert te is régen dolgoztál MLM-ben, én ezt tudom, és tudom, hogy te is nagyon, nagyon mélyen érintett az akkor annak idején, amikor elindítottuk ezt az egész programot, hogy találkoztál te is azzal, hogy igazi passzív jövedelem, mindjárt átadom a szót, de nagyon fontos az, hogy és még egyszer, amit a Laci mondott, és nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy a Majoros Laci itt van, természetesen mindenkinek, de nagyon hálás vagyok, hogy ő itt van, mert ő tényleg nagyon alaposan átnézte ezt az egészet. Én nem vagyok ennyire alapos, tehát én ezt most tök őszintén mondom, én hamarabb ugrok a vízbe be, nyilván azért is, mert fiatalabb vagyok egy 2-3 hónappal a Lacinál, de hogy beleugrok hamarabb a vízbe, és lehet, hogy nem nézem annyira. Most már tőletek megtanultam, mert hiába én vagyok ennek a csapatnak a szponzora, én nagyon sokat tanulok tőletek, ez is egy hatalmas nagy hála mindenkitől, amikitől kezdve a Katig, a Lacig, Csabik, mindenkitől, most bocsánat, hogy nem soroltam föl mindenkit, de mindenkitől én is tanulok, és én is formálódom egy jobb irány felé. Nem azért, mert rossz volt az, hanem azért, mert ez egy pontosabb, és ezt a Lacinak nagyon köszönöm, és a Katinak is, mert ők nagyon odafigyelnek, meg a Gabinak, nagyon odafigyelnek arra, hogy tényleg pontos legyen minden. Úgyhogy Csabi, tiéd a szó, arra kérlek, hogy beszélj egy picit te is arról, hogy neked ez az igazi passzív jövedelem, ez milyen érzéseket váltott ki,
meg hogy élted át ezt az egészet. Köszönöm szépen, sziasztok, szép estét! Hogy éltem meg, forgolódtam az ágyban napokig. Ugyanis nem hittem el, hogy ez működik. Tehát a szkepticizmus, az szerintem mindannyiunkban benne van, és ez tök jó. Sőt, mindenkit arra buzdítok, hogy legyen szkeptikus a Sammanival kapcsolatban, mert akkor fogja igazán megérteni a Sammani, hogy a Mikey szokta mondani, az eszenciáját. Bocsánat, Mikey, hogy elvettem ezt a szót. De tényleg, tehát, hogy mikor megtudtam, hogy ez miről szól, és én is, hát ugye én 2015-ben csatlakoztam, ezt már elmondtam a múltkor is, de azért elmondom most is, és 2019-ben lettem igazán aktív tagja, és 2019-ben értettem igazán meg, hogy mi is az a közösségi naperőmű díj, ami biztosítja azt az igazi passzivitást, azt az igazi passzív jövedelmet, amiről most itt az elődeim beszéltek. Úgyhogy tényleg az volt, hogy este lefeküdtem, és az agyam ezen járt, hogy hát ezt nem hiszem el. Ez tényleg, ez működik. Reggel ezzel keltem, hogy most komoly. Tehát, hogy ez tényleg tud működni, és kerestem én is a buktatóit, de nem találtam meg, ugye? Hát és nem hiába 10 éves a cég, hiszen nincsen buktatója. Egyébként én 2 dolgot szeretnék ezzel kapcsolatban mondani, mert már ugye elmondták az előttem szólók nagy részt, hogy mi is ez a passzív jövedelem, de nekem két dolog van, amit így hozzá tudnék tenni. Az első az, hogy amikor egy vállalkozást indít az ember, azt gondolom, hogy mindig azt keresi, hogy mi az a termék, mi az a szolgáltatás, amit bármikor el tud adni. Tehát, hogy hosszú távon képes arra, hogy értékesítse azt a terméket, azt a szolgáltatást, vagy bármilyen egyéb programot. És hogyha belegondolunk abba, hogy a Sammani mit is értékesít, azt a terméket, mondhatjuk így az áramot, ami gyakorlatilag a forrás, ami a világ működésének a forrása. És ha egy ilyen terméket képes a Sammani értékesíteni, akkor azt gondolom, hogy ez az első és legfontosabb dolog annak megértésében, hogy ez a passzivitás, az a passzív bevétel, nyilván a program az ugye erre épül, az biztosítani fogja egy élethosszon keresztül, és azon túl is ezt a bevételt bárki számára. A másik dolog pedig a Lacira mondataira utalnék vissza, ugye azt mondta, hogy az igazi passzív jövedelem az, hogyha hogyha a cég már mondjuk nem dolgozna, a cégben nem dolgozna hirtelen mától senki, akkor is megkeresnénk ezt a bevételt. És nem csak, hogy megkeresnénk, és utalok itt a 80-20-as szabályra, nem fogom most elmondani, majd kérdezzetek meg minket, hogy ez pontosan mit jelent, hanem organikusan, hiszen ez egy organikusan fejlődő közösség, organikusan fejlődik is. Úgyhogy ez még inkább rátesz arra az állításunkra, hogy nem csak egy passzív jövedelmet biztosít a számunkra, hanem egy folyamatosan növekvő passzivitást képes elérni. Ami nem hiszem, hogy bárhol máshol ilyen mértékben működne. Úgyhogy én azt gondolom, hogy bárki, aki látja ezt a videót, annak azt tudom javasolni, hogy keressen meg bármelyikünket, vagy bármelyik aktív Sammanis tagot, és kérdezze meg, hogy mit jelent számára a passzivitás, illetve kérdezze meg, hogy mi ez a 80-20-as szabály. Közben beszéltem és jelezte a rendszer. Milyen okos, milyen jó, hogy ilyen okos rendszerekkel dolgozunk. Pont azt akartam, hogy közben csak már egy call to action-t el is lőtt, hogy nyugodtan keresenek meg minket, úgyhogy nagyon profi nyomod már. Köszönöm, Csabi, abszolút jó, amit mondtál, és nagyon-nagyon érdekes, mert az a helyzet, hogy én hónapokig forogtam az ágyamban. Tehát, hogy te 1-2 nap alatt átmentél, de igazság szerint ugye nem titok, hogy az én drága szponzorom, aki a Gabinak is a drága szponzora, az Ildikó, akit majd egyszer meghívunk egy ilyenre, Gabi, jó? Mindenféleképpen, hogyha hajlandó lesz, mert ő nem nagyon szereti mutogatni magát, annál többet dolgozott ebben az üzletben, és dolgozik is a mai nap a háttérben rengeteget segít és csinálja, de hogy gyakorlatilag megmutatta nekem ezt az egészet, persze lehúrogtam a fejét, mert azt gondoltam, hogy ez egy ugyanan átverés, mint a másik, csak ugye erre szoktam azt mondani, hogy volt barátnőm, már meg lett aztán feleségem is,
a második is most ez lényegtelen, de hogy attól, mert valami nem működik előtte, azért lehet, hogy működik valahol. Tehát, hogy nem minden átverés a piacon, hál' Istennek, és hát azért 10 éves cégnél elmondhatjuk, hogy ez egy nagyon profi és egy nagyon komoly hátterekkel és előterekkel működő cég. És gyakorlatilag Ildikó volt az, aki engem meghívott ebbe az üzletbe, de nagyon félve. Tehát ugye érezte, hogy azért én egy elég ilyen biceps gyerek vagyok, tehát én általában mindig erőből csinálok üzletet, ezt nagyjából mindenki ismer, legalábbis ti ismertek engem mindenféleképpen, hogy azért én ha kell, bocsánat, most én csúnyán fogom mondani, de szart is kicsavarom a palacsintából, hogyha én hiszek valamiben, és ez jól működik, és addig megyek, amíg az nem fog jól működni. Ez talán a Digital Solar Businessnek a megalkotásán ugye ki is jött, de hogy azért én tényleg forgolottam, mert hogy én azért volt ott abban egy olyan, és pont tegnap volt az Évivel egy podcastom, és pont ott beszéltem, talán Évi veled beszéltem, hogy megkaptam az infót, de nagyon nehezen dolgoztam föl, hiszen akkor az Ildikó még egy másik üzletben nagyon jól keresett. És egy nagyon nagy csapattal, nagyon jó keresett, és nagyon dolgozott ott. Gabi, emlékszel, mert ott 3-an voltunk, mind a 3-an, és nagyon komoly dolgokat csináltunk ott is, mert ott is csavargattuk a palacsintából a dolgokat kifelé, és nem rossz értelemben, hanem jó értelemből. Szegény Katikám végigélte az egészet, de mindent, mert hogy ő is ott volt, ugye Kati, te is ott voltál abban az üzletben, együtt voltunk 4-en, azt hiszem, hogy innen csak 4-en voltunk, de hogy olyan furcsa volt, hogy úgy rázott is a hideg, az elején, tudod, mikor úgy föláll a szőrhátadon, érzed, de mégsem mered elfogadni, na és ez egy ilyen történet volt. És most István, te fogsz következni, nem, bocsánat, nem István, nem te fogsz következni, te leszel az utolsó előtti. Azért nem te következel, mert a Katit szeretném most szólítani, mert ő könyvelő, és közgazdász. És tudom, Laci, te is az vagy, csak ugye téged más oldalról közelítettelek. És közgazdászként, könyvelőként, Kati, mesélj nekem arról, te már régóta vagy itt a cégben, és ugye elég sokáig kivártál, hogy aktívan dolgozzál, meg nagyon okosan csináltad különben, hogy megvártad, hogy ténylegesen életben marad a cég. Ugye annak idején nagyon sokan azt szokták mondani, Szalmoni, eladjátok a napsütést, milyen hülyék vagytok. Ma meg ezek a cégek már nincsenek, akik ezt mondták, hogy közel 300 cég omlott be 2013 és 2023 között a Szalmoni mellett a piacon, és mi mindig itt vagyunk, és egyre erősebbek, de erről is beszélünk, hogy miért. Nem ma, azt majd a következő videóban. De Kati, egy picit beszélj arról, hogy te, mint közgazdász, te, mint könyvelő, akinek ez a szakmája, pénz, és ez a szakma gyakorlatilag, te hogy érzed ezt az egészet, és milyen érzéseid voltak? Te nyugodtan beszélsz arról, hogy mi volt az ok, hogy miért nem kezdtél annak idején bele, és aztán miért volt az, hogy mégis azt mondtad, hogy fú, basszus, most akkor 100 000 millió erővel, 100%-kal, 1000%-kal. Igen, köszönöm szépen, szép estét mindenkinek. Köszönöm, hát igen, Gyulával kezdtem gyakorlatilag, a Gyula meghívására érkeztem én is a Szalmoniba, mint sokan mások, és valóban, ahogy elmondta Gyula is, vállalkozásom van, könyvelőirodám, és abszolút a gazdasági területen dolgozom sok évtizede, és pontosan látom azt, hogy vállalkozóként mennyire nehéz az élet. És ugye ma a passzív jövedelemről van szó, rengetegen itt elmondtátok előttem minden gondolatomat, igazából megerősíteni tudok, vagy majd egy picit visszautalni néhány számomra is fontos tételre, de igazából a passzív bevétel, mint ahogy említettétek, valóban az, hogy gyakorlatilag egyszer beinvestálunk, lehet ez egyébként pénz, vagy akár egy munka, egy alkotás, egy könyv, egy zenemű, bármi egyéb, ugye, és akkor ez nagyon szépen érkezhetnek a jogdíjak. A vállalkozási területen pedig nyilván az ember felépít egy vállalkozást, és akkor jó esetben az már később jól működik, vagyis osztalék formában lehet passzív bevételt generálni.
Egy dolog viszont óriási különbség van a Some Money-nál szerezhető passzív bevétel, vagy egy saját vállalkozás között. Biztos vagyok benne, hogy mindenki meg tud erősíteni ebben. Ha valaki saját vállalkozást működtet, ami tökéletesen jó, mert hiszen saját kezében van a sorsa, én is ezt csinálom évtizedek óta, de minden vállalkozó el tudja mondani, hogy kőkemény út vezet addig, mire onnan egy komoly passzív bevételt tudunk generálni. Rettentő sok munka, felelősség. Ha csak irányít az ember, vagy ügyvezető, vagy csak tulajdonos, akkor is bizony ott vannak a háttérben azok a dolgok, amikre nagyon sok kapacitást, és nagyon sok akár pénzt, és sok mindent veszel az embertől. Tehát a vállalkozás azért az egy kőkeményen termeli meg magát a passzív bevételt. És azért tudni kell, hogy itt a Some Money-nál is ugyanígy van, csak nem mindegy, hogy ezt nekünk kell személyesen beletenni, ezt a munkát, ezt a felelősséget, ezt a szervezést, ezt a hosszú távú stratégiát összerakni, vagy megcsinálják helyettünk, és szó szerint csak élvezhetjük ennek a hasznait, a hozadékát, mindenféle jövedelem típusként, hisz akik itt vagyunk, tudjuk, hogy olyan sok típusú jövedelmet kapunk a Some Money-ból, hogy igazából nehéz megjegyezni is, de az biztos, hogy számíthatunk rá, mert termelőeszköz van mögötte. A cég összerakta ezt az egész történetet, ezt az egész céget összerakták minden oldalról, a termelés oldalról, az értékesítés oldaláról, a működtetés oldaláról, és valóban, aki most csatlakozik, hát igen könnyű dolga van, mert gyakorlatilag csak annyi, hogy beinvestál, és utána hátradőlhet, és tulajdonképpen élvezi ennek a hasznait. Úgyhogy én azt hiszem, hogy ez egy olyan kivételes dolog, ami nem hiszem, hogy bárhol máshol megadatik az embernek, hogyha szeretne valós passzív bevételt generálni. És innentől kezdve az, hogy itt bárki el tudja kezdeni kisebb összeggel is, tehát nem muszáj hatalmas vagyonokat beinvestálni, hanem akár én azt hiszem, hogy nagyon sokan vagyunk itt, akik jellemzően kisebb összeggel kezdtük, és inkább a munkánkat tettük bele, és abból építettük fel a saját magunk portfólióját, és mindenféle terméket, és mindenféle előnyt használunk, amit a Some Money-tól kaphatunk. Úgyhogy itt tényleg van esély arra, hogy nem kell beleszületni vagyonosként ebbe a történetbe, hanem el lehet indulni kisebb összeggel, és pontosan nagyon szép vagyont lehet összerakni. És minden más, amit egyébként elmondtatok, nem is nagyon szeretném húzni az időt, és igazából csak megerősíteni, hogy nekem nagyon tetszett az, hogy termelés alapú, tehát igen, valós termelés van mögötte, tehát nem csak ígéretek, nem csak szöveg, hanem tényleg valós termelőeszköz. A nap az nem kérdés, hogy az működni fog, amíg vagyunk, hanem akkor meg már gondolom mindegy. És hát nagyon, szóval nincs korlát, gyakorlatilag a cég élete végéig számíthatunk erre a passzív bevételre. Ez is nagyon fontos volt. Aztán hát tényleg mindent elmondtatok, tehát nem is akarom ragozni és húzni az időt vele. Egy biztos, én minden nap úgy tudok lefeküdni, hogy azt tudom, és azt az érzést mondhatom magamnak, hogy biztonságban érzem magam, és lehet bármilyen kihívás az ember életében, biztos van mindenkinek, de az, hogy van egy olyan stabil dolog az életében, amire számíthat hosszú távon, én azt gondolom, hogy ez mindennél többet ér. Most én ennyit szerettem volna. Köszönöm. Köszönjük, Katikám. Azt gondolom, nagyon érdekes és nagyon izgalmas a mai nap. Tudom, hogy amikor ti nem beszéltek, akkor ti már azt hallottátok többször, és hiszen mi ismerjük egymást. De az, aki nézi ma ezt a podcastot, azt gondolom, hogy
mindenkinek van valami egy picike, ami a legfontosabb ebből az egészből. Katinál azt éreztem, és nagyon jó volt, hogy megragadtad ezt a dolgot, és arra kérlek, hogyha most nézed a videót, nézed ezt a podcastot, 99-en nézitek, akkor a kommentbe dobjátok be, hogy nektek mit jelent az igazi passzív jövedelem, vagy mi az, amit az igazi passzív jövedelem szerintetek tud nektek adni. A Katinál nagyon jó volt az, amit mondott, hogy ő nyugodtan fekszik le, mert biztonságban érzi magát. És nagyon jó átkötés, és most István, te fogsz jönni, és utána Májki, te vagy az utolsó, bocsánat, és majd ennek is megmondom, hogy miért te vagy az utolsó. Nem azért, mert majd az utolsókból lesznek az elsők, vagy az elsőkből az utolsók, mert ez ilyen szempontból teljesen mindegy, de hogy el fogom mondani, hogy miért választottalak ma téged utolsónak, illetve utoljára megszólalónak. Viszont István azért jó a váltás most, mert ugye Kati a biztonságról beszélt, Istvánról és Májkiról pedig tudjuk, hogy mind a ketten külföldön élnek. István Németországban, Májki pedig Svédországban. És legyünk őszinték, mind a két ország jóléti társadalom, vagy legalábbis jobb léti, mint Magyarország, ugye? És nagyon kíváncsi vagyok, hogy igen, látom Istvánnak az arcát, hogy hát azért most már ez nem az a Németország, mint volt 20 évvel ezelőtt, de azért még mindig ott vannak az emberek, és még mindig jobban keresnek, de hogy te, mint aki egy jóléti társadalomban élsz, miért fontos neked például az igazi passzív jövedelem, vagy mit éreztél, mert és azért jó az átvezetés, mert a Kati a biztonságról beszélt. Mondjuk mennyire érzed magad Németországban biztonságban? Picit ezt is keverjük bele, jó? Van vagy 3 perced, mert lassan 1 órája beszélünk, és még a Májkit is meg kell szólaltatnom, mert hogy olyan, ő is ott lesz. Úgyhogy István, tiéd a szó, már is adom. Rendben, köszönöm szépen. Szép jó estét kívánok mindenkinek, üdvözöllek titeket. Hát 3 percben megpróbálom belesűríteni, de nem ígérem. Nos, hát igen, rólam azt érdemes tudni, hogy én 10 éve Németországban élek a családommal, és amióta az eszemet tudom, amióta dolgozok, én igazából mindig egy munkavállaló voltam. Nem volt vállalkozásom, nem volt nagy cégem, hanem mindig egy stabil alkalmazott voltam. Nekem mindig ott volt a háttérben az a kis havi bejövő bevételem, amire mindig tudtam számítani, mindig tudtam úgymond alapozni. Ez most vagy elég volt, vagy nem, ebbe most ne is menjünk bele. És a másik része ennek a dolognak, hogy azért az újdonságra én mindig nyitott voltam, és a 2 szóba, hogy én a Sunmoney-val úgy találkoztam, hogy engem megpróbáltak egy teljesen másik üzletbe beletenni, egy óriási nagymúltú céghez, ahol edényeket, mosószereket, egyebeket kezdtek el az elején forgalmazni, mindegy. Hát én arra nemet mondtam, mert engem az a része nem érdekelt, és akkor úgymond a szponzorom a Sunmoney-nál, aki már nincs a Sunmoney üzletben, vagyis nem foglalkozik vele, mondta, hogy hát lenne itt egy ilyen dolog, megmutatna, jó, rendben. Oké, és hát akkor még úgy 100%-ban nem fogtam fel, de láttam maga a küldetést, tetszett, megértettem azért azt, hogy wattok, elektromos áram, ebből lehet keresni, nekem nem kell vele úgy effektíve dolgozni, akkor is lesz belőle pénzem. Úgyhogy, és igazából a megbizonyosodást, ezt hagyd tegyem még hozzá, az nekem akkor jött a céggel kapcsolatban, amikor a regisztráció után egy TV műsorból való felvételt láttam, ahol az Eisenbart Gábor, és talán még a Bahorec Péter is ott volt, sőt lehet a rendező után szerintem mind a 3-an benne voltak, és egy ilyen report beszélgetés volt, ez 5 évvel ezelőtt volt, és akkor azt mondtam, hogy jó, akkor biztos, hogy jó helyen vagyok, ez egy jó cég, ez egy stabil cég, benne van a médiában, ez nem lesz egy átverésszagú történet. Igen, és miért is szálltam én bele, vagy miért tetszett nekem meg ez a passzivitás, ez a passzív jövedelem, attól függetlenül, hogy én Németországban élek, és viszonylag van egy jó keresetem. Hát ugye nem menjünk itt bele a politikai dolgokban, meg hogy hogy merre alakult az egész világban, meg idekint is, de mint munkavállaló, ugye nekem megvan az, hogy reggel felkelek, bemegyek a munkahelyre, hazamegyek, ledolgozom a kis munkámat, és igazából utána vagy fáradt vagyok, vagy a gyerekekkel játszok, vagy ki tudja, hogy mit csinálok, de mégis az a havi bevétel az nem mindig elég, mert azért ahogy múltak az idők, ugye az így csak kolbászban van a kerítés, valljuk be, mindenhol dolgozni kell, mindenhol emelkedtek az árak, mindenhol változtak a dolgok, és ahhoz, hogy az embernek több legyen, azért tenni kell. Ahhoz, hogy eltegyünk félre, hogy esetlegesen majd később
akár az iskoláztatást, akár az esküvőt a gyerekünknek, akár egy házba besegítés, egy autóvitel, egy bármi más, egy jogosítvány, ahhoz azért kell egy puffer, kell egy háttér, amit elraktunk az idők alatt. És nem igazán hozható ez már ki jelen pillanatban, legalábbis aki nem olyan helyen dolgozik. Nem panaszkodom, hogy keveset keresek például én, de amikor ezt megláttam, és úgy voltam vele, hogy jó, ebbe a buliba tényleg úgymond, ha nem is egyszerre, mint ahogy a Kata is mondta, hanem apró kicsikén, de ha teszünk bele pénzt, és ha nem is dolgozunk vele, akkor is fel fogja magát építeni ez a rendszer. Mivel ugye az elektromos áram értékesítésre kerül, és visszacsatolván az elektromos áramra mindig szükségünk lesz, mert tényleg kell mindez, akár egy telefonhoz, egy autótöltéshez, csak hogy lássunk éjszaka, ha sötét van. Tehát ez kell, és ezt azt mondtam, hogy ez egy szuper jó dolog, mert nem kell elmenjek egy extra munkahelyre, nem kell elmenjek munka után, nem kell elmenjek hétvégén, hogy dolgozzak esetlegesen plusz pénzért, hanem tudom azt, hogy ez itt van, ez amikor nekem kellni fog, ez addigra fel fogja magát építeni egy olyan szintre, hogy egy megfelelő bevételt fogok belőle kapni havi szinten. És ami egy óriási csodálatos dolog még el, hogy passzív jövedelem, Sun Money, de nem csak egyféle programból. És ez zseniális. Tehát amit eddig leinnovált a cég, én nekem napról napra, hétről hétre, évről évre, időről időre, nekem tetszett, amit csinál, és tényleg az, hogy többfajta vonalból is tudjuk ezt a passzív jövedelmet magunknak generáltatni. És így a végére még hagyd tegyek hozzá egy sztorit. Én ugye nagyon sok üzlettel voltam úgy előtte kapcsolatban, és hát az utóbbi időben is megkerestek engem adott üzletekkel. És úgy gondoltam, hogy hát meghallgatom, mert nyitott vagyok. De mikor eljutottunk addig, hogy jó, megint termék, egy másik rendszer, szuper jó, talán ebből is lesz valami passzív jövedelem. De mikor a végére oda nyögték, hogy hát neked ott kell lenni az aktivitásodnak, akkor azért megint bebizonyosította magát, hogy nem, a Sun Money-nál nincs havi aktivitásod, és ez tényleg egy passzív jövedelem, amiért neked, hogyha nem akarsz, nem kell tegyél, csak egyetlen egyszer. És úgy, ahogy a Boli Csabi is mondta, én is mondom. Tehát, hogyha tetszik, vagy kíváncsi vagy valami részére ennek egyáltalán, vagy maga csak az, hogy épül fel ez a passzív jövedelem, akkor nyugodtan keresd meg bárkit közülünk, vagy tényleg azok közül, akik aktívan foglalkoznak a Sun Money-val, és mindenféle információt megkapsz. Az információ az nem kerül semmibe. Az információ hiánya viszont neked nagyon sokba fájhat. Úgyhogy ennyit szerettem volna hozzátenni ehhez a mai estéhez, és vissza is adnám a szót. Köszönöm szépen! Köszönjük, erős 3 perc volt, ahogy látjuk. Máshogy kell majd koordinálni, de semmi gond különben, mert nagyon értékes volt, amiről beszéltél. És igen, én is azt akartam mondani, külföldön éltem 10 évet, és sehol nincs korbászból a kerítés. Az egy másik történet, hogy máshogy veszik külföldön, Nyugat-Európába, vagy úgy mondanám, hogy a jóléti társadalomban, mert Szingapúrban is éltem, máshogy veszik a munkát. Kicsit jobban tisztelik azokat az embereket, akik dolgoznak, mint Magyarországon. Attól függ, milyen cég, nyilván, persze, természetesen. Viszont ténylegesen Németországban, ahol azért viszonylag jól lehet keresni, ott is kell az a passzív jövedelem, és ott is jó. És látjátok, hogy igazság szerint, igen, aki egy jóléti társadalomban él, mint az István, vagy majd a Májki mindjárt fog beszélni egy picit erről is, ők is azt mondják, hogy igen, érdemes ezzel foglalkozni. Nyilván mindenkinek más az indítatása. Jó? Tehát azért ezt látjátok, hogy azok az emberek, akik ma itt vannak, mindenkinek egy picikét más az indítatás, mindenkinek egy picikét más, ami fontos ebben az egészben, de alapjába véve az, hogy ez a lehetőség itt van, és ez neked is itt van, ha még nem vagy a Sun Money tagja, akkor bármikor tudsz, és akkor Call to Action 3, bármikor tudsz ugye bárkitől kérni egy konzultációt, kinek ki a szimpatikus. Van itt 3 kopasz, én is amúgy szemüveges, csak levettem most, 2 kopasz szemüveges, 1 kopasz nem szemüveges, van itt fiatal, még fiatalabb, nagyon fiatal, tehát hogy
hölgy és férfi, úgyhogy gyakorlatilag itt a mentorokból bárkit választhatsz. Kicsit olyan, tudjátok, mint a nem is tudom, a Voice, vagy nem is tudom mi az az énekes műsor, ahol mentort lehet választani. Itt is lehet mentort választani, úgyhogy nyugodtan választatok mentort magatoknak, ki az, aki szimpatikus, mert most itt a választás lehetősége fennáll. És Mikey, te jössz, és elmondod, hogy miért te lettél ma az utolsó. Nem azért, mert az utolsókból lesznek az elsők, mert te mindig is az elsők között voltál, mint a többiek, azért vagytok itt. Aki itt van, az mindenki első, és mindenki nagyon, hanem azért, mert te vagy a legfiatalabb. És a fiatal generációnál tudnunk kell, hogy én azért szeretem, hogy azért is szeretem, az, hogy testvéremnek tudlak, az egy másik történet, és nagyon jó barátok vagyunk, és viszonylag most 4 éve, azt hiszem, hogy körülbelül 4 éve ismerjük egymást, és nagyon érdekes történet, én Szingapurba, te Malajziába, lemerült a telefonod, és kerestél valamit, erre megtaláltál engem meg a Sammanit, hát milyen koincidens, ugye, de hogy te vagy itt a legfiatalabb ma, és én azt szeretném kérni, hogy te a fiatal korod, tehát a fiatal korod ellenére a gondolkodásban egy picikét menjünk bele, hogy te neked miért fontos, mert aztán te tényleg bármivel foglalkozhatnál, tényleg bárhol dolgozhatnál, bármit. Még most azért mondom, mert nyilván én már nem az a kategória vagyok, és itt a többiek is körülbelül egyidősek velem, vagy lehet, hogy egy-ketten még egy picit idősebbek is, tehát mi már nem vagyunk azok az ugrálós, olyan értelemben ugrasztikus korunknál fogva, hogy most akkor választunk megint egy újat, meg a harmadikat. Téged mi fogott meg? Mi az, ami ebben a passzív jövedelemben megfogott? Tiéd a szó. Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit, itt Mike, legfiatalabb Kiyosaki. Úgyhogy gyakorlatilag elneveztem magam ennek, ugyanis engem Mike Kiyosaki és Albert Einstein, a kamatos kamat fogott meg. Ilyen egyszerű. Én hát most már lassan 5 éve egyébként nemhogy csak barátságot kötöttem egy életre, ugye veled és az összes vezetővel, hanem gyakorlatilag be tudtam bizonyítani, hogy pénz nélkül is lehet üzletet építeni, pénzzel is lehet üzletet, szóval én aztán nagyon sok fiókot nyitottam, nagyon-nagyon sok regisztrációt csináltam, nagyon sok országba jártam, nagyon sok nemzettől tanultam, körülbelül 60 üzletbe beszálltam, majdnem mindenhol bukás lett a pénzemből. Én mindig tanulok, tehát én 14 éves koromtól tanulok, mert hogy az iskolába nem adták meg nekem azt, amit kötelezővé tennék, tehát én leszek az az ember valószínűleg ezen a földön, aki el fog indítani egy mozgalmat. Egyébként már több megmozdulást elindítottam, és fogok is innen Svédországból, hisz most már lehet, hogy jogilag is lesz rá lehetőségem. Én kötelezővé tenném az általános iskola 4. osztályától a Sammani oktatását. Kötelezővé tenném az egyetemeken, és kötelezővé tenném az összes oktatási rendszerbe, cégeket kellene oktatni. És megmondom miért. Azért, mert ha Albert Einstein a világ 8. csodájának volt képes feljegyezni a kamatos kamatot, és Robert Kiyosaki a világ egyik leghíresebb, leggazdagabb embere, aki a kamatos kamattal többet keres, mint Magyarország összes bevétele egy nap, tehát az az ember, az szerintem kicsit többet tud a pénzügyi intelligenciáról, mint az átlag emberek. És ugye az a probléma, hogy aki nem érti meg a kamatos kamat lényegét, amit a Sammani tud biztosítani, az megfizeti az árát, aki pedig megérti, az élvezi a hasznát. Úgyhogy gyakorlatilag én azt szeretném mondani, hogy akik előttem elmondtak mindent, szinte mindent elmondtak a Sammaniról, és nagyon-nagyon büszke vagyok mindenkire, és mindig nagyon nagy alázattal és tisztelettel tanultam a nálam okosabbaktól, viszont nekem az a szerencsés helyzetem van, hogy soha nem adtam föl, és mindig a csúcson akarok lenni mindenben, amit csinálok. Vagy csinálom, vagy nem. Tehát nálam olyan nincs, hogy fél gőzzel. Vagy teljes gőzzel előre, vagy sehogy. És én azt szeretném mondani, mivel nagyon hosszú volt ez a mai nap, már az adatok úgysem mennének, úgy hát mindenki fáradt. Csináljuk egy nagyon különleges podcastot, ott el fogom mondani példákkal, mintákkal, hogy mi is ez az egész, de még egyszer mondom, engem a kamatos kamat fogott meg, és egy utolsó kérdés a nézőkhöz, a kommentbe legyen kedves mindenki beírni, és kíváncsiak vagyunk, ez egy piackutatás volt, és elég durva eredmények lettek, én ezt szoktam oktatni. Ha adnék neked $100,000,
vagy $1, amit havonta megdupláznék, te melyiket választanád? Úgyhogy én azt gondolom, hogy érdemes minket követni. Én azt gondolom, hogy a mentorokkal érdemes beszélni, mert az információ, ami nálunk van, az megváltoztathatja neked az életedet, és ami kimaradt mondat az előadásból, és ezzel zárnám is a mondókámat, ez örököltethető, átadható és eladható üzleti modell. Ez azt jelenti, hogy a gyermekek, unokák, keresztgyerekek és mindenki más, aki neked számít a jövőben, azaz a fiatal generáció például, te megépítheted a jövőjüket. Tehát nekik az egyetemről kijöve már nem kell gőrizniük, mint nekünk, hanem csak egy Mastercardot kell odaadni, és felépítetted a jövőjüket. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és nagyon szépen köszönöm, hogy meghívást kaptam erre, és jelzem, hogy meg fogjuk tartani azt a különleges 1/1-es podcastot Gyulával, ha elfogadja az én meghívásomat, ahol én fiatal generációként el fogom mondani, hogy miért tenném kötelezővé a világon az oktatását a Some-Money-nak. Köszönjük szépen. Na, hát ezért is jó podcastot adtam, mert megkaptam is egy meghívást. Ugye Évi volt az első, aki meghívott igazság szerint most ebben a periódusban, és most a Mikey-től kaptam egyet. Nagyon szépen köszönöm, Mikey, amit elmondta, és teljes mértékben egyet is értek, és nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Én tényleg arra kérlek benneteket, hogy most a Mikey fölrakott egy kérdést, hogyha $1 adna, és ezt megduplázza minden hónapban, vagy $100,000, melyiket választanád? Mi tudjuk a választ különben, hozzá kell tenni, nyilvánvaló, de nyugodtan írd be a kommentbe. Illetve még egy dolgot írd be a kommentbe, légy szíves, hogyha úgy érzed, hogy a mai nap az adott valamit, a mai nap értékes volt, mert nyilván, hogyha azt írjátok, vagy hogyha nem írja be senki, hogy értékes, akkor lehet, hogy nem folytatjuk, de azért szerintem azt fogja mondani mindenki, hogy értékes volt, és folytassuk. És volt itt már spoilerezés, így látta, István már spoilerezett egyet itt a havi aktivitással. Igen, fogunk több témában jönni, viszont van egy nagyon jó hírem. A mai este arról szólt, hogy ebben a Some-Money üzletben, hogyha te ehhez az üzlethez csatlakozol, akkor neked van igazi passzív jövedelmed. A jó hírem viszont az, hogy attól függetlenül is lehet igazi passzív jövedelmed, hogy te úgy viselkedsz, mint mi, és értékesítesz, vagy úgy viselkedsz, mint az átlagember, aki nem értékesít. És a jó hírem az, és lehetséges, hogy a következő podcast az erről fog szólni, a Some-Money 2021-ben kibocsájtotta a digitális programot, amivel megteremtette azt, hogy mesterséges intelligencia és a szolár energia ipart összekötötte, és leautomatizálta magát az értékesítést. Tehát te, hogyha digitális programmal rendelkezel, ha már rendelkezel, akkor vastaps, mert gratulációnk, ha még nem, akkor mindenféleképpen valakit itt a mentorok közül nyugodtan keresd meg, aki szimpatikus, jó, most te választhatsz, mert hogy ebben fognak tudni, István már jelentkezett is, hogy engem keressetek meg, na mindegy, a viccet, tehát hogy bárkit megkereshettek persze természetesen, mert hogy az a jó hírem, hogy a digitális program az egy olyan program, ahol, hogyha te nem akarsz az értékesítéssel foglalkozni, akkor a cég megteszi helyetted. És fogunk majd a tokenekről is beszélni, hogy az mit jelent, tehát lesznek ilyen következő lépéses előadások. Amit tudni kell, hogy a mentorok beszélnek 2 hetente lesz, tehát 1 hónapban 2-szer fogunk ilyen podcastot tartani. Érdemes ezeken itt lenni, mert itt kapod a leggyorsabban az információt. Érdemes ezeket megosztani, ha te szeretnél segíteni másokon, mert nekünk az a célunk, és elmondom most, pont a Katival voltunk egy könyvelőirodában, hiszen segítünk és próbálunk felállítani egy olyan csapatot, hogy itt azok az emberek Magyarországon, akik majd el fogják érni a kifizetéseket, ott legyen a háttérben egy könyvelői csapat, aki tudja a könyvelést segíteni. Nem mindenki tud könyvelni. Tudom, hogy valaki tud, de nem mindenki. És a Katival már ezt is építjük, hogy segítsünk, hogy ott legyen egy könyvelői bázis hátul, hogy akinek nincs könyvelője, azt tudjon hova fordulni. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy elmondtam itt is könyvelői irodában, hogy mi itt a mentoroknak, a mi célunk az, hogy minimum Magyarországon 1 millió családnak tudjunk segíteni. Így van? Bologassatok nyugodtan, ha így van. Aki nem így gondolja, az meg sic, de amúgy így van. A másik pedig az, hogy közel 100 000 KKV-s cégnek szeretnénk segíteni abban, hogy ténylegesen ők is tudjanak segíteni az alkalmazottaknak. Az a helyzet, és ezt most egy pillanatig beszúrom, aztán majd fogunk erről beszélni. De az a helyzet, hogy az történik ma Magyarországon, hogy vendégmunkásokat hoznak gyárakba, multinacionális cégek, tehát lecserélik a magyar munkaerőt, és a magyar munkaerőnek nem marad más, aki munkába akar majd menni, mint a KKV szektor.
de hát a KKV szektort kell erősítenünk. És kedves KKV tulajdonosok, hogyha ma valaki nézi ezt a videót, akkor nyugodtan forduljatok hozzá, mert tudunk abban segíteni nektek, bevételetek legyen külső forrásból a Sun Money céggel kapcsolatosan. Ez itt a reklámhelye, egy pillanatig, és egy call to action természetesen, de ezt azért kellett, hogy elmondjam, mert kérlek benneteket, hogy osszátok meg a videót, mert nem véletlenül csináljuk. Nem véletlenül a mentorok beszélnek, videók mennek és sorozatok mennek, mert fogtok látni, sokan csinálnak egyéni videókat is, de így, hogy a mentorok együtt beszélnek, ez 2 hetente egyszer van. Ragadjátok meg ezeket az alkalmakat. Ma már 4 helyre tudtunk streamelni, és majd fogjuk csekkolni, milyen helyekre fogunk streamelni, de azok, amiről mi beszélünk, ezek több, ha összeadnánk az összes ember tapasztalat, akkor több mint 100 év tapasztalat van bennünk. Jó? Tehát ezt úgy kell most venni. Olyan dolgokról beszélünk, ami nektek elő tudja segíteni az életeteket, ha elfogadjátok. Ha nem fogadjátok, nyilván akkor nem, ez egyértelmű. Úgyhogy drágáim és mentorok, kedves mentorok, nagyon örülök, hogy ma itt voltatok. Nagyon-nagyon köszönöm, nagyon megtisztelő, hogy itt voltatok, és azt gondolom, hogy aki nézi a videót, most írja be, akkor ténylegesen, hogy értékes volt. Szeretnétek-e, hogyha tovább menni, mert akkor 2 hét van megint csinálunk egyet. Valószínűleg amúgy, ha nem akarjátok, akkor is fogunk, mert nekem volt a legelső üzletemben, amit nem fogom kimondani a cégnek a nevét, csak a rövidített nevét, az, hogy FLP. Ebben a cégben volt egy nagyon komoly úriember, úgy hívják, hogy Miklós, valamilyen Miklós, nem mondom ki, mert nem mondhatom. Ő egy dolgot mondott, és egy dolgot tanultam meg, ami a legfontosabb. Nem, Miki, nem te voltál. De azt tanultam meg, nagyon gyémánt az úriember abban az üzletben, ez egy MLM üzlet. Egy dolgot tanultam meg, addig fogjuk mondani, még meg nem értitek. Miért? Mert azt akarjuk, hogy ti is ebből gazdagok legyetek. De minimum anyagilag függetlenek, és majd fogunk erről is beszélni, mi a gazdagság, az anyagi függetlenség közötti különbség, de legyél anyagilag független. Mert ez a rendszer, ez a cég meg tudja csinálni neked. Az életed így is úgy is el fog múlni, és el fognak múlni az évek. Nem mindegy, hogy fogsz élni, amit a Kati is mondott, hogy biztonságban tud lefeküdni, mert tudja, hogy ott van mögöttünk. Mi úgy dolgozunk, hogy ott van mögöttünk. A digitális program, a token program, és ez így is úgy is igazi, passzív jövedelmet fog tudni hozni, és nem passzív típusú jövedelmet, amit bármi más üzletben találsz. Ez nagyon-nagyon fontos. Úgyhogy drágáim, még egyszer köszönöm mindenkinek, hogy itt voltatok. Én azt gondolom, hogy mindenki örül nektek, és ezek nagyon értékesek, ezek a podcastok. 2 hét múlva fogunk találkozni, de azért írd be nyugodtan, hogy szeretnél ott lenni, meg hogy értékes volt. 2 hét múlva találkozunk, újabb topikkal, mindig újabb és újabb topikkal, valamit mindig hozunk, nagyon sok van, nagyon-nagyon összetett a Sun Money-nak a programja, rengeteg dologról tudunk rengeteget beszélni, de próbálunk, igyekszünk kicsit rövidebbek lenni, ma 1 óra 12 perc volt, majd ezt meg kell egy picit reformálnunk, de azt gondolom, hogy nagyon értékes volt, amiről beszéltünk ma, úgyhogy ha úgy érzed, hogy értékes volt, akkor nyugodtan írd be a kommentbe, hogy értékes volt, és ha szeretnéd, hogy a továbbiakban is ilyeneket csináljunk, akkor írd be, hogy szeretnéd, hogy ilyeneket csináljunk. Én elköszönök, és nyugodtan kapcsoljátok be most a mikrofont, és mindenki köszönjön el, jó? Kapcsoljátok be, és 3, 2, 1, sziasztok! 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 Sziasztok!